Arról mesélj nekem, légy szíves első körben, hogy hogyan lettél ennek a csapatnak a tagja. Éppen elhatároztam egy vizsgai időszakomban, hogy felhagyok a Facebookozással, mert annyi felesleges időt töltök el rajta, mikor is megláttam Pataki Gergő hirdetését a Rezidens Szövetség honlapján, hogy asszisztenst keres. Erre jelentkeztem, és hát pár hét alatt össze is hozott minket a sors, és úgy tűnt számára, hogy viszonylag jó asszisztenciát tudott nyújtani, így nagyjából 1-1,5 évig asszisztáltam neki az ő műtétjeiben, ahol közelebbről is megismertük egymást. Aztán előbb-utóbb kisebb-nagyobb feladatokkal is megbízott, és örömmel segítettem ott, ahol tudtam neki. Még végül tavaly 2018-ban kereste fel őt a Magyar Református Szeretetszolgálat egy bangladesi misszióval kapcsolatban, hogy segítsen nekik, és a Cselekvés Alapítvány, ő rajta keresztül persze, engem delegált erre a misszióra, ahol volt szerencsém részt venni, és betekintést nyerni a keleti világba, főleg Banglades kultúrájába, egészségügyébe, és ez már az ő fejében úgy érzem már kicsit előre tekintett a ikreknek a műtétjére, hogy majd itt is profitálni tudunk ebből a helyismeretemből. Egyszer megemlítette a műtőben, majd elhívott, hogy segítsek a kötéscserénél. És hát mikor először találkoztam velük, nagyon mondhatni, izgatott voltam, nagyon megörültem, hogy ilyen apró részben, hogy láthatom azt a két kislányt, így részese lehetek ennek a történetnek. Folyton elfognak a kételyek és az aggodalmak, ahogy az elejétől kezdve, hogy vajon meg tudjuk-e úgy közelíteni ezt az egészet, hogy abból a lehető legjobb eredményt tudjuk kihozni, ezen túl, hogy én megfelelően tudok-e részt venni, fel tudok-e készülni ilyen volumenű feladatokra. Miután a szorongásaimat leküzdöttem, akkor már nagyrészt a hála minden oldala övezte ezt az irányú gondolataimat. Az, hogy kint lehettem a 32 vajtársammal Bangladesben, és mind erre az két apró kis életre fókuszálhattunk, és ekkora hatást hozhattunk létre nem csak az ő, de a családjuk és az egész nemzet, a két nemzet életében. Ebbe félelmetes belegondolni. Magyar egészségügyben helytálljak, és a szakmaiságot, a saját szakmaiságomat minél magasabb szintre emeljem. Egy elfeledett gyermekkori álmom válik valóra így Gergő mellett a külföldi missziók képében, és mindig éreztem, hogy lesz majd valami nagy küldetés vagy feladat, amiben részt tudok venni, és valahányszor nehéz idők jártak az életemben, akkor mindig ez motivált, hogy a panaszkodás helyett inkább lépjek túl a korlátaimon, mert majd egyszer lesz egy olyan alkalom, és ez a misszió, ez egy ilyen alkalom volt, ezt most már teljes mértékben látom, és nagyon hálás vagyok ezért, hogy ezt átéltem. A magyarországi útjukon a testvérfának, az ikreknek a expanderek szövettágító beültetésekor kerültem először résztvevőjévé, amikor is Gergő felkért, hogy asszisztáljak ebben a műtétben. Nagyjából egy hétre rátörtént a felkérésre, szóval nem volt túl sok időm ezen hezitálni, vagy
elgondolkodni. Tehát bele is csöppentem egyből a műtétjükbe, ahol nagyon örültem, hogy újra együtt dolgozhatok vele, mert a rezidensi évek kezdete kicsit eltávolított egymástól. És maga a műtét az nagyon hosszú volt, Gergőtől elvárható alapossággal és precizitással végeztük, pont emiatt volt ilyen hosszadalmas. Volt alkalmam meglátni az expandereknek a elhelyezkedését, az expanderekhez kivezetett töltőegységeknek az elhelyezkedését. Nagyon jól ismertem ezeket, mivel ott szereltük be az egységeket. Ezt követően kellett ezeket alig 20-30 milliliterrel feltöltött expandereket erre a 3 liter feletti térfogatra növelni, amit nagyon fokozatosan szabadott csak végeznünk, pont azért, hogy a szövetek tudjanak alkalmazkodni, tágulni, megfelelő minőségűek legyenek, továbbá fájdalmat se okozzunk a kislányoknak. Ezeket kellett hetente, olykor hetente 2-szer is elvégezzük. Ahogy nőtt a terjede, a térfogatuk az expandereknek úgy lett egyre nehezebb szegénykétnek a fejük, ami nagyon sérülékenyé tette őket, ezért a kötéseket is egyre vastagabbá, egyre ellenállóbbá kellett tegyük. Ugyebár 3 éves gyerekekről lévén szó, meg nem állnak, nem lehet őket leállítani, nem lehet lefogni őket egy balvakocsiba. Nagyon túl kell biztosítsuk magunkat, hogy semmi baleset ne történjen. Gergő nagyon részletes tervet készített, amit többünkkel megosztott, hogy mikor lesznek beavatkozások, mikor lesz altatásos beavatkozás, mikor csak éneklős beavatkozás, mikor kell kötözni, mikor melyik rendelőben tervezzük. A legtöbbet amúgy a McDonald's házba jártam Mariannékhoz, mint egy kiterjesztett végtagja Gergőnek, hogy én nézek rá és adjak neki jelentést az állapotukról. A töltések során pedig általában együtt dolgoztunk azon, hogy 80-100-120 milliket töltsünk az expanderekbe. Ugyebár a műtét utáni hegeket is nagyon alaposan ápolnunk kellett. Ahol feszült a bőr, és pont volt egy heg, ott kellett nagyon alaposan figyelnünk a hegek minőségére. Gergő lézerezte is ezért őket, hogy minél gyorsabban felgyorsítsuk a gyógyulásukat, speciális krémeket használtunk, speciális kötszerrel kötöztük őket, és ezzel sikerült a fertőzést megelőzzük, és hogy ilyen jó minőségű, megnövelt bőrszövetet kaptunk, ez mindennek az alaposságnak volt köszönhető, hogy 3 naponta cseréltük rajtuk a kötést, nem hagytuk váladékozni, nem hagytuk, hogy fedetlenül maradjanak. Próbáltam minél inkább távol tartani az én személyemet az ő személyüktől, ha nagyon magukkal ragadóak voltak, és leginkább az édesanyával alakult ki egy szorosabb kapcsolat. Próbáltam persze felvenni a kapcsolatot, ahogy a kórházban is teszem a gyerekekkel, de én azért mégiscsak a legtöbb fájdalmas emlékhez én voltam köthető, lehet, hogy emiatt nem lett annyira barátibb a kapcsolatunk, de valahányszor találkoztam velük, mindig teli arcú mosollyal fogadtak, és amikor megmutattam őket a kedvesemnek, akkor őt is teljesen magukkal varázsolta a 2 szempár, hogy lehetnek ennyire tiszták és jóságosak. Nagyon színesek voltunk, sok szakterület köszönt itt össze, és nagyon izgalmas volt az első találkozásoktól, hogy ismeretlenül is, de mégis az egy közös célért összegyűlve kovácsolódunk össze. Mindenki a legnagyobb figyelmet és erőfeszítést tette ebbe
projektbe a műtősnők, a műtősfiúk, a különböző asszisztensek, az orvosok. Megszűntek a kis személyes érdekek, egy közös érdek lett. Én ugye már említetted, a pályám elején vagyok, és még nincs annyira nagy rálátásom az egészségügyi szférákra, de annyi már van, hogy azt kijelentsem, hogy ez egy nagyon, nagyon unikális helyzet volt. Sosem éltem át ilyet az egészségügyben, hogy ennyire együtt legyünk, ennyire mindenki a legtöbbet beleadva, a fáradtságot, az energiát, az időt nem sajnálva ott legyen jelen. A szakmabelileg főleg az idegsebészek voltak, akik úgy gondolom, hogy a realitás talajáról közelítették meg a dolgot, és ők mondhatni, hogy egy pessimistább oldalt képviseltek, míg inkább kívülről asszisztáló kollégák nagyon lelkesek és pozitív töltetűek voltak. Én valahol a kettőjük között próbáltam elhelyezkedni, de valahogy az elejétől éreztem, hát persze utólag könnyű mondani, de valahogy az elejétől éreztem, hogy ebben itt van a nem is a siker, hanem a két életnek a folytatódása. Pattanásig feszítettük minden idegszálunkat, hogy minden úgy alakuljon, ahogy azt tervezzük. A műtétet megelőzően 2 napot töltöttünk a műtőben, mindent megbeszéltünk, minden szituációt elterveztünk, és ehhez próbáltuk magunkat tartani. Volt egy kis helyismeretem, tanultam 1-2 helyi kifejezést is, amivel nagyon gyorsan bedobtam magam a helyiek szívébe, mert nagyon vendégszeretőek voltak, nagyon becsültek minket, és így nagyon könnyen tudtam hozzájuk kapcsolódni, és kialakítani egy barátságos viszonyt. Ismertem a családot is, és a terveket is. Viszont nem volt meg az a szakmai tapasztalatom, ami a szakorvosoknak. Így alakult, hogy én lettem a helyi műtőn belüli szervező menedzser, hogy mikor Gergőék a szakmai részével vannak elfoglalva a projektnek, akkor ne őket kelljen minden apróságért kirángatni abból a fókuszból, hanem akkor én lettem ott helyettük a szervező, és a OT menedzser szerepet kaptam, a műtői vezető. Az előző napokban nagyon érdekelt, hogy mi lesz pontosan a menetrend, és nagyon szerettem volna egy tiszta tervet látni, hogy én is tudjam, hogy mi hogyan lesz. Volt egy megközelítőleg nagyon hosszan, részletesen leírt tervünk, de azt láttuk előre, hogy itt nagyon éles váltásokat kell majd csináljunk, ki mikor pihen, ezt is ki kell számoljuk, nem lehet csak úgy nekivágni. És kialakult bennem az igény arra, hogy legyen ebből egy gyönyörű Excel tábla. Körülbelül megközelítőleg kinek mikor, hol kell ezt tartózkodnia, mikor pihenjen, mikor legyen a műtőben. És ez az Excel tábla volt végül a mi nagy művünk, amit ki tudtunk ragasztani mindenhova, a pihenőkbe, a műtőbe, és amit tudtunk követni, hogy mikor mi következik. Kaptam egy mikrofont, mindenhol be voltunk hangosítva, és ezzel a táblával a kezemben álltam a műtőben, és menedzseltem, hogy kinek mikor kelljen bejönni a műtőbe, kinek mikor kell kimennie. Nem is gondoltam, hogy ezen felül mennyi 100 meg 100 féle kis problémával fognak megkeresni, tekintve, hogy Gergőik a műtőasztalnál voltak, valakit meg kellett keresniük, és akkor én voltam az a személy, és próbáltam mindennek eleget tenni. A műtőasztalnál lett volna a szeparációt követően a rezidensekként, hogy asszisztáljunk, de szerencsére voltunk annyian, meg volt annyi szakorvos is, hogy
hogy mi csak a parton maradtunk. 2 rezidens kollégám aztán végül be is mosakodott és részt vett, de nekem nem lett volna jó bevonódnom, mert akkor tényleg nem marad más. Csak az a nagyszerű bangladesi kolléga, aki a másik oldalon volt a menedzser, és nagy segítségemre volt, de hát őt nem tudták volna olyan könnyen elérni, mint engem a magyar kollégák. Szóval ez az egész szervezésben muszáj vagyok megemlíteni őt is, mert ő volt az, aki ugyanezzel a készséggel és alázattal és mindent beleadva volt jelen számunkra, amit én is próbáltam biztosítani, és így ketten együtt sikerült ezt minél simolékonyabbá tennünk. Extázis volt egész végig a felkeléstől a lefekvésig, mármint az aznap hajnalban való felkeléstől a másnap délben való lefekvésig. Maga a szeparáció előtti izgalom, amikor fél órán át mindent elhelyeztünk a műtőben is, és akkor egyre csak nőtt a tömeg, és nekem az lett volna a feladatom, hogy ezt a tömeget csökkentsem, és figyeltem, hogy kit lehet kiküldeni, kinek csúszott le a maszkja az orra alá, ki áll rossz helyen, hol egy kábel, hol egy folt, vagy egy kis kifolyt fluidum a földön, amit fel kell takarítani. Az a fél óra volt az a csúcs előtti plató, amikor mindenki pattanásig feszült, idegekkel figyelte az eseményeket, és mindenki a maximumot akarta nyújtani, szóval nagyon érződött tényleg az egész csapaton, a bangladesi kollégákon is. Az maradt meg a leginkább, amikor ott próbálunk mindent elegyengetni a asztalok széttolása érdekében. Utána, miután sikerül széttolni őket, a kollégák nekiestek nagyon gyorsan bezárni a dúrát, aztán a maradék csontfalat felépíteni és a bőrzárást, akkor én ott már kezdtem kiájulni, és a végső bőrzárásra már le is kellett feküdnöm, mert nem tudtam hasznos lenni, ott már átvették a szerepemet. Amikor először az anyaölében láttam a videókon, aztán mikor először jött egy tényleges mosoly reakcióként az arcára, az nagyon, nagyon, nagyon meleg és jó érzéssel töltött el, és jött ez az érzés, amikor láttam, hogy szemezget gyümölcsökből, amiket elé tárnak, ott éreztem azt, hogy jó, ő sinem van, és ő rendben lesz.